Hello mindenkinek, én Gergő vagyok, és ebben a videómban azt mutatnám be, hogy Minecraftot hogyan lehet modolni Linuxon. Az a mod, amit most be fogunk majd rakni, az a 1.5-ös Too Many Items lesz. Nos hát akkor leírásban lesz egy link, amire rákattintva ide jöttök erre a weboldalra, és innen letöltjük az 1.5-ös Too Many Items-et. Így ezt megvárjuk. Megnyitjuk, és hogyha ez megvan, akkor a böngésző már nem is fog nekünk kelleni. Közben force update-elt a Minecraftom. Akkor megnyitjuk a home foldert, és nyomunk egy Ctrl-H-t. Ilyenkor az összes rejtett mappa meg a fájl elérhető lesz számunkra. És megkeressük a .minecraft mappát. Innen bin és a Minecraft pontjárt megnyitjuk ebben az Archive Managerben. Itt ezt a MetaInf nevű mappát ki kell törölni. És nem tudom miért tölt eddig. Itt, ami a Too Many Items-ben van, fogjuk és áthúzzuk. És hogyha itt most rákeresünk a TMI-re, akkor meg fogja nekünk találni, vagyis beraktuk már a modot. Ezeket már be is zárhatjuk. Most csak elindítjuk a Minecraftot. Beloginolunk. Itt single player. Kiválasztjuk a egyik Word-öt. És itt van a Too Many Items. Köszi, hogy megnéztétek ezt a videót. Nézzétek meg a többit is. Következő videómig is. Sziasztok!